Petőfi Sándor. Az Alföld. Mit nekem te Zordon Kárpátoknak fenyvesekkel vadregényes tája? Tán csodállak, ám de nem szeretlek, s képzetem hegyvölgyedet nem járja. Lenn az Alföld tengerség vidékin, ott vagyok honn. Ott az én világom. Börtönéből szabadult sas lelkem, ha a rónák végtelenjét látom. Felröpülök ekkor gondolatban, túl a földön felhők közelébe, s mosolyogva néz rám a Dunától a Tiszáig nyúló róna képe. Déli bábos ég alatt kolompol kiskunságnak száz kövér gújája. Deleléskor hosszú gémű kútnál széles vájú kettősága várja. Méneseknek nyargaló futása zúg a szélben, körmeik dobognak, s a csikósok kurjantása hallik, s pattogása hangos ostoroknak. A tanyáknál szellők lágyolében ringatózik a kalászos búza, s a smaragdnak eleven színével a környéket vígan koszorúzza. Ide járnak szomszédnádasokból a vadlúdak esti szürkületben, és ijedve kelnek légi útra, hogyha a nád a széltől meglebben. A tanyákon túl, a puszta mélyén áll magányos, dőlt kéményű csárda. Látogatják a szomjas betyárok kecskemétre membén a vásárra. A csárdánál törpe nyárferdő sárgul a királydinnyés homokban. Odafészkel a visító vércse, gyermekektől nem háborgatottan. Ott tenyészik a bús árvalányhaj, s kék virága a szamár kenyérnek. Hűstövéhez, déli naphevében megpihenni, tarka gyíkok térnek. Messze, hol az ég a földet éri, a homályból kék gyümölcsfák orma néz, s megettük, mint halvány ködoszlop, egy-egy város templomának tornya. Szép vagy, Alföld, legalább nekem szép. Itt ringatták bölcsőm, itt születtem. Itt boruljon rám a szemfödél, itt domborodjék a sír is fölöttem.